Gondolkodtál már valaha azon, hogy mit is jelent a hely, ahol élsz? A szobád nem csupán egy pihenőhely, ez a mentális és érzelmi állapotot tükre. Képzeld el, hogy minden egyes tárgy, amely körülvesz, saját energiát hordoz, olyan rezgéseket, amelyek hatással vannak a gondolataidra és érzéseidre, és végső soron az életedre is. Most arra szeretnélek kérni, hogy tedd fel magadnak a kérdést. Vajon a szobádban lévő tárgyak segítik a bőséges élet megteremtését, vagy éppen ellenkezőleg a hiányt és a szegénységet vonzák? Ebben a videóban felfedezzük, hogy 7 konkrét dolog eltávolítása a szobádból nem csupán a tér tisztítását szolgálja, hanem a bőség kapuinak megnyitását is. Első: régi és megsérült ruhák. A ruhák a lényegünk kiterjesztése, és jelentős energiát hordoznak. Ha olyan darabokat tartasz meg, amelyek elhasználódtak, megrongálódtak vagy amelyeket már nem hordasz, akkor a múlthoz való ragaszkodást tartod fenn, ami gátolja a személyes fejlődésedet. Ezek a ruhák olyan pillanatokat szimbolizálhatnak, amelyeket már túléltél, vagy olyan bizonytalanságokat, amelyeket már nem kell magadtal cipelni. Amikor eldöntöd, hogy megválj tőlük, nem csupán a fizikai teret szabadítod fel, hanem új energiák és lehetőségek előtt is megnyitod az utat. Fontold meg, hogy ajándékozod el azokat a darabokat, amelyek még jó állapotban vannak. Ez a cselekedet nem csak neked hoz megkönnyebbülést, hanem valakinek, akinek szüksége van rá, szintén jótékony hatással bír. Érdekes megjegyezni, hogy amikor megszabadulsz azoktól a ruháktól, amelyek már nem illenek hozzád, valójában helyet teremtesz az új számára. Ez az új lehet egy új perspektíva, új élmények vagy akár egy új identitás. A ruhatárad megújítása nem csupán a fizikai aspektusra korlátozódik, ez egy átalakulási rituálé. A tekinteted a ruhatáradra való nézéskor milyen érzéseket kelt benned? Ha a válasz nem a lelkesedés és boldogság érzése, talán itt az ideje a változásnak. Második: tárgyak, amik nem hoznak örömöt. Az életünk során sok olyan tárggyal találkozunk, amelyek elvesztették a jelentőségüket, vagy sosem voltak fontosak számunkra. Gyakran megtartjuk ezeket a tárgyakat kötelezett székből, vagy mert talán szükségünk lesz rájuk egy nap. De ha körülnézel, és azonosítod azokat a dolgokat, amelyek nem hoznak örömöt vagy jó emlékeket, itt az idő, hogy megválj tőlük. A buddhizmus tanítja a nem adtak mencs gyakorlását, és ez a gyakorlat rendkívül hatékony lehet. Képzeld el, hogyan alakulhat át a tér, amely körülvesz téged, ha eltávolítod azokat a dolgokat, amelyek nem járulnak hozzá a jólétedhez. Továbbá, minden egyes tárgy, ami nem hoz örömöt, egy olyan helyet foglal el, amelyet valóban valami olyan tölthet neki, ami valóban rezonál veled. Amikor végigcsinálod ezt a tisztogatást, nem csak a fizikai teret tisztítod meg, hanem a gondolataidat is. Ez a választási folyamat meditációs formává válhat, amelyben átgondolod, mi számít valójában az életedben. Engeded, hogy elengedj fájdalmas emlékeket, olyan tárgyakat, amelyek szomorúságot vagy frusztrációt hoznak, és helyet teremtesz új emlékeknek és élményeknek. Gondolj arra, hogy milyen érzéseket szeretnél táplálni az életedben, és képzeld el, hogy a környezeted tükrözheti ezeket. Harmadik: bútorok, amik már nincsenek használatban. A törött vagy már nem funkcionáló bútorok olyan helyet foglalnak el, amelyet új és revitalizáló dolgok számára lehetne felhasználni. Szimbolizálhatják azokat az életszakaszokat, amelyeket le kell zárnod, mint például régi szokások, mérgező kapcsolatok vagy olyan korlátozó hiedelmek, amelyek már nem szolgálnak a fejlődésedhez. Az eltávolításukkal nem csak takarítasz, hanem megnyitsz egy könnyebb és pozitívabb légkört, lehetővé téve a bőség energiájának szabad áramlását. Éreztél már valaha nyomasztónak egy túlzsúfolt környezetet, tele felesleges bútorokkal? A bútorok túlzott száma klausztrofóbiát okozhat, gátolva a tér áramlását és nehezítve a pihenést. Azoknak a bútoroknak a törlése, amelyeket eltávolítasz, tudatos választásnak kell lennie, amely a szándékaidat és azt, amit valóban kívánsz az életedben, tükrözi. Mit szeretnél megvalósítani? Milyen érzelmeket szeretnél ápolni? Ezek a kérdések irányíthatják a döntésedet arról, hogy mit tartsz meg és mit enged el. Negyedik: nem működő elektromos berendezések és háztartási gépek. A törött elektronikus berendezések vagy háztartási gépek felhalmozása nem csak rendetlenséget teremt, hanem stagnáló energiát is áraszt. Minden törött tárgy valamit szimbolizál,
ami az életedben nem működik jól. Miért ne szánnál időt arra, hogy megjavijad őket, vagy ha nem lehetséges, dobd el őket? Ez a kis lépés nagy lépés lehet a szervezett szég és a prosperitás irányába. Ráadásul lehetőséged nyílhat új, valóban szükséges darabok vásárlására, amelyek funkcionálisabbá és örömtelibbé teszik a mindennapjaidat. Gyakran a törött elektronikai eszközök és háztartási gépek a változással szembeni ellenállásunk kiterjesztésévé válnak. Ezeket megtartva folyamatosan emlékeztetjük magunkat arra, hogy valami nem működik úgy, ahogy kellene. Ez más módokon is megnyilvánulhat, például az alkalmatlanság vagy a nem kívánt helyzetekhez való ragaszkodás érzése formájában. Azoknak a tárgyaknak a eltávolításával üzenetet küldesz az univerzumnak, hogy készen állsz új lehetőségeket elfogadni és vonzani. Ne feledd, hogy a technológiának szolgálnia kell téged, nem pedig fordítva. 5. dísztárgyak, amik nem képviselnek téged. A tér díszítéseinek történetet kell mesélniük arról, hogy ki vagy, és mit kívánsz. Ha körülnézel a falakon, és nem érzel semmiféle kapcsolatot az ott lévő tárgyakkal, itt az ideje átgondolni a díszítő elemeidet. Cseréld le olyan darabokat, amelyek nem rezonálnak veled olyanokra, amelyek a növekedést, a kreativitást és a pozitivitást inspirálják. Ez nem csak a környezet megújítását segíti, hanem megerősíti az intenciónodat a bőség vonzása felé. Minden egyes díszítő elemnek az önkifejezésedet és törekvéseidet kell megjelenítenie. Egy jól megválasztott dísztárgy képes megteremteni az inspiráló légkört, amely a bőséges élet megteremtéséhez vezet. Akár egy műalkotás, egy szobor vagy egy érzelmi jelentéssel bíró fénykép, ezek a tárgyak a mindennapi életed részei lesznek. Mielőtt megvásárolnál egy új dísztárgyat, gondolj arra, hogy mit szeretnél üzenni a világnak és magadnak. A szobád díszítése nem csupán esztétikai kérdés, hanem egy módszer is arra, hogy kapcsolatba lépj a belső éned inspirálóbb aspektusaival. 6. felesleges papírok és iratai. A papírok és iratok rengeteg teret foglalhatnak el, és elzárhatják az utat a tiszta gondolatok elől. Minden egyes papír, amelyet nem használsz, terhet ró rád. Az élet töltött szége a felesleges papírok iránti ragaszkodás miatt terhet jelenthet. Ha eltávolítod ezeket a papírokat, nem csak fizikai teret tisztítasz, hanem mentálisan is felszabadítod magad a szorongástól. Hozz létre egy rendszert a fontos iratok tárolására, és irányítsd a figyelmedet azokra a célokra, amelyek valóban számítanak. Minden egyes eltávolított papír egy lépés a tisztaság és a rendezett szék felé. Tedd fel magadnak a kérdést: vajon milyen fontos információkat rejtegetsz, és mi az, amit valójában el kellene engedned? Az iratok rendszerezése nem csupán a rendrakásról szól, hanem arról is, hogy tudatosan válaszd ki, mi marad veled és mi nem. Ez a tudatos választás segít abban, hogy a bőség és a lehetőségek szabadon áramolhassanak az életedbe. 7. negatív emlékek tárgyai. Ezek a tárgyak olyan történeteket hordoznak, amelyekhez nem kell tovább ragaszkodnod. Legyenek azok régi ajándékok, régi fényképek vagy bármi más, ami emlékeztet a múlt fájdalmára. Az ezekből a tárgyakból való szabadulás lehetőséget ad arra, hogy a jövődre összpontosíts. Miért ragaszkodnál valamihez, ami csak fájdalmat okoz? Mindez az önképzés és önkifejezés része. Engedd el ezeket a tárgyakat, hogy helyet teremts az új lehetőségek és boldogság számára. Ezek a tárgyak nem csupán fizikai jelenlétet jelentenek, hanem energetikai blokkokat is képezhetnek az életedben. Az elengedés nem csak a tárgyak eltávolítását jelenti, hanem egy érzelmi és mentális tisztulást is, amely lehetővé teszi számodra, hogy az új, pozitív élmények felé haladd. Amikor megtisztítod a teret a múlt negatív hatásaitól, felnyithatod az utat a bőség és boldogság eléréséhez. A szobád rendbetétele egy fontos lépés a bőség és a jólét felé vezető úton. Ahogy elhagyod a felesleges tárgyakat és elengeded a múlt terheit, teret adsz új, izgalmas lehetőségeknek. Emlékezz, hogy minden egyes eltávolított dolog egy lépés a kívánt élet felé. Miért ne kezdhetnéd el ezt a transformációt most? Minden lépés, amit a rendrakás során teszel, közelebb visz egy olyan élethez, amely tele van örömmel, bőséggel és lehetőségekkel. Készen állsz, hogy megtisztítsd a tőrd, és megnyisd az ajtókat az új lehetőségek előtt? Ezeknek az elemeknek a szobádból való eltávolítása sokkal többről szól, mint egy egyszerű takarítás.
Ez egy olyan gyakorlat, amely mélyen összhangban áll a buddhista tanításokkal a lelki elengedés és a mentális tisztaság keresése terén. Minden egyes tárgy nem csak fizikai súlyt, hanem érzelmi és mentális terhet is magával hoz, ami befolyásolhatja a képességedet, hogy teljes mértékben a jelenben élj. Fedezzük fel mélyebben ennek a gyakorlatnak az előnyeit, és igazítsuk a buddhista elvekhez. Elengedés és felszabadulás. Az elengedés a buddhizmus egyik központi fogalma. Megtanítja, hogy a tárgyakhoz, ötletekhez és még emberekhez való ragaszkodás szenvedés forrása lehet. Ha megszabadulsz olyan tárgyaktól, amelyek nem hoznak örömet vagy funkciót, akkor lényegében az elengedést gyakorlod. Ez a gyakorlat szabadságérzetet hozhat, lehetővé téve, hogy könnyebben mozogj a világban. A szobádban lévő tiszta és rendezett tér tisztább és fókuszáltabb elméhez vezethet, ami kedvező környezetet teremt a meditációhoz, a reflexióhoz és a kreativitáshoz. Energiaáramlás és bőség. A buddhizmusban úgy vélik, hogy az energia áramlik a környezetünkön keresztül. Egy rendezetlen és zsúfolt tér blokkolhatja ezt az energiát, stagnáló környezetet teremtve. Ha eltávolítod azokat a tárgyakat, amelyek már nem hasznosak, lehetővé teszed, hogy az energia szabadon áramoljon, létrehozva egy befogadó teret az új lehetőségek és élmények számára. Ez az energiaáramlás alapvető a bőség vonzásához az életedbe. Mint egy folyó, amely áramlik, az energiának szabadon kell mozognia és megújulnia. Ez a megújulás nem csak új lehetőségeket vonz, hanem segít távol tartani a negativitást is. Mentális tisztaság és fókusz. Az emberi elme hajlamos könnyen elkalandozni, és egy kaotikus környezet fokozhatja ezt a hajlamot. A buddhizmus értékeli a tudatosságot, ami a jelen pillanatban való létezés gyakorlata. A tört tisztítása és rendezése olyan környezetet teremt, amely elősegíti a koncentrációt és a mentális tisztaságot. Egy rendetlenségtől mentes szoba lehetővé teszi, hogy arra összpontosíts, ami valóban fontos, legyen az a meditáció, a napi feladatok elvégzése vagy új célok keresése. Ez a mentális tisztaság alapvető a tudatos döntéshozatalhoz és a legmélyebb vágyaidhoz való igazodáshoz. Hála és pozitivitás ösztönzése. Az olyan tárgyaktól való megszabadulás, amelyek nem hoznak örömöt vagy jelentőséget, szintén a hála aktusa lehet. Új tárgyak és élmények számára helyet szabadítva valójában egy olyan környezetet alakítasz ki, amely értékeli a hála érzését az iránt, amit igazán értékelsz. A buddhista tanítások hangsúlyozzák a hála fontosságát, mint a boldogság és elégedettség növelésének módját az életben. Amikor csak olyan dolgokkal veszed körül magad, amelyeket szeretsz és értékelsz, olyan teret teremtesz, amely pozitivitást és örömöt áraszt, ami mély hatással lehet az érzelmi állapotodra. Az új vonzása. Minden egyes tárgynak, amit a teredben tartasz, célnak kell szolgálnia vagy pozitív érzést kell hoznia. Amikor megszabadulsz attól, ami már nem hasznos vagy nem hoz örömöt, valójában üzenetet küldesz az univerzumnak, hogy nyitott vagy az új élményekre. Ez a nyitottság elengedhetetlen az új vonzásához. Az elengedés gyakorlása a buddhizmus szerint nem jelenti azt, hogy mindent fel kell adnod, hanem azt, hogy értékelni és megbecsülni kell azt, ami valóban összhangban áll a lényed eszenciájával. Ha helyet adsz, lehetővé teszed, hogy új lehetőségek és emberek, akik harmóniában vannak az igazi énettel, belépjenek az életedbe. Integráció a mindennapi életbe. Végül, a szükségtelen tárgyak eltávolításának gyakorlatát a mindennapi életedbe integrálva átalakító rituálévá válhat. Ez nem csupán egy egyszeri feladat, ez egy olyan szokás, amely, ha ápolod, folyamatos megújulás érzését hozhatja. A buddhizmus azt tanítja, hogy a folyamatos gyakorlat alapvető a spirituális növekedéshez. Ha ezt a gyakorlatot beépíted az életedbe, nem csak a fizikai teredet javítod, hanem gazdagítod a spirituális utadat is, elősegítve a nyugalom és a céltudatosság állapotát. Ezért, amikor eltávolítod ezeket a 7 elemet a szobádból, nem csupán egy felszínes takarítást végzel. Elkötelezed magad az elengedés, a tisztaság és a bőség felé vezető úton. Ez a transformációs utazás felszabadító és mélyen kielégítő lehet. Alkalmazd a buddhista tanításokat a mindennapi életedben, és figyeld meg, hogyan javítsa ez a gyakorlat nem csak a teredet, hanem a mentális és érzelmi állapotodat is. Ha olyan környezetet teremtesz, amely tükrözi,
ki is vagy valójában, és mit szeretnél az életedben, akkor valójában vonzani fogod a bőséget és a jólétet, amit megérdemelsz. Így érkeztünk el ennek a videónak a végéhez. Szívből köszönöm mindenkinek, aki velünk volt eddig. Remélem, hogy az ezen 7 tárgy eltávolításáról szóló gondolatok tisztázatot és motivációt hoztak az abundance és a szabadság keresésében. Ha hasznosnak és inspirálónak találta ezt a tartalmat, ne felejts el megnyomni a tetszik gombot és megosztani barátaival, akik szintén profitálhatnak ezekből a tippekből. És természetesen iratkozzon fel csatornánkra, hogy ne maradjon le a hasonló tartalmakról. Az ön jelenléte nagyon fontos számunkra, és együtt létrehozhatunk egy közösséget, amely értékeli a lelki elengedést, a tiszta gondolkodást és a bőséget minden formájában. A következő alkalommal találkozunk, és legyen az ön átalakulása tele fénnyel és pozitivitással.